fáradnak tűnsz, mintha nem a régi volna. Hol van a tűz? A Púrim egy örömünnep, a zsidóság egyik fantasztikus, örömteli, boldogságról szóló ünnepe. Nem sok ilyen ünnep van a zsidóságban, általában szomorú ünnepek vannak. Púrimkor tulajdonképpen a zsidóság megmenekülését ünnepeljük, Eszter királyné hadhatós közreműködésével Hámán a gonosz miniszter nem tudta kiirtatni Ahasvéros országából, Perzsiából a zsidókat. Semmi más nem szeretnénk, mint egy estére ezt az örömérzést megosztani a közönséggel, mondta Nógrádi Gergely kántor. Ehhez pedig olyan művészeket kellett keresni, akik szeretik átadni az örömet. Koltai Róbert sokat járt Szekszárdon kaposvári színészként. Azt mesélte, zúdulnak rá a történetek a házból. A népszerű színésznek a Napokban jelent meg életrajzi könyve. De az biztos, hogy csak a 10%-át meséltem el azoknak a legérdekesebb és szívhez szóló, meg megható, meg nagyon humoros dolgoknak, amik velem történtek eddig a pályám során. Falusi Mariam visszatérő vendég a városba, rövid időn belül másodszor állt a Babics Mifán színpadán, és tervei szerint rövidesen újra eljön majd. Magát az ünnepnek a hangulatát, meg azt, hogy van miért ünnepelni, hogyha valakit érdekel, akkor utána is néz, hogy mit akar ez az ünnep, meg hát magát azt a jókedves és azt a felszabadult örömet, amit mi érezni szoktunk egy-egy ünnep kapcsán. Mi a balánc? Nem adom fel! Mi a balánc?